Üdvözöllek a Tények és Teóriák csatornán. Én Ákos vagyok, és ebben a különleges, 10 részes sorozatban a Kárpát-medence egyik legnagyobb természeti kincsének, a Parajdi sóbányának a történetét mutatom be, a kezdetektől egészen a jelenlegi drámai pillanatokig. Ez nem csak egy bánya krónikája. Ez egy 1000 éves örökség, amely túlélte a birodalmak bukását, dinasztiák harcait, ipari forradalmat, diktatúrát és modernizációt, egészen a 2025-ös vízbetörésig, ami talán mindent megváltoztat. A sorozatban részletesen végigkövetjük, hogyan fedezték fel a sót, hogyan vált Parajd gazdasági központtá, hogyan működött a középkorban és a kommunista évtizedek alatt, majd hogyan lett turisztikai és gyógyászati szentély, és végül miként került most a megsemmisülés szélére. Ha érdekel a történelem, a földrajz, a politika, a társadalom, vagy egyszerűen csak szeretsz elgondolkodni azon, mi van a tények mögött, akkor ez a sorozat neked szól. Első rész. A parajdi sómezők ősi eredete és első használata, kőkortól a középkorig. A Kárpát-medence egyik legnagyobb természeti kincse a só, és ennek egyik leggazdagabb ősi lelőhelye a mai Romániában, Harghita megyében található Parajd közvetlen közelében fekszik. Ez a vidék egykor a Magyar Királyság része volt, és a történelem során mindig is különös jelentőséggel bírt a bányászat és kereskedelem szempontjából. A parajdi sóképződmény geológiai őstörténete közel 20 millió évre nyúlik vissza. Az ősi beltenger kiszáradása során keletkezett sótömeg, amelyet a későbbi tektonikus mozgások emeltek a felszín közelébe, évente több milliméteres emelkedést mutat még ma is. A környezet gazdag természetes sóforrásokban, amelyek már az őskorban is lehetővé tették a só hasznosítását. A neolitikumban élő népek a sót valószínűleg a sós vízű források elpárologtatásával nyerték ki. A bronzkor és vaskor idején már bizonyítottan használtak sótartalmú vizeket, és kereskedtek vele. A dákok idejében a térség sótartalékai jelentős szerepet játszottak a helyi gazdaságban. A római birodalom Krisztus után, 106-os dák hódítása után megszervezte a sótermelést Dacia provincia területén. Noha Parajd részletes római korilékeit nem ismerjük, a közeli területeken dokumentált sóbányák jelenléte valószínűsíti, hogy a parajdi lelőhely is szerepet kapott a birodalmi gazdaságban. A magyar honfoglalás után a só királyi kincstár kulcsfontosságú bevételi forrásává vált. Az Árpád-házi királyok sómonopóliumot vezettek be, amely a bányák állami tulajdonlását és a kitermelés szabályozását jelentette. Parajdot 1271-ben említik először írásos forrásban, 5. István király adománylevelében. A térségben a kitermelés módját ekkor a felszíni sóforrások és a sóval telített talaj kiaknázása jelentette. A középkorban a sót szekereken szállították el a Maros-menti lerakatokba, ahonnan távolabbi területekre, az Alföldre és a Felvidékre is eljutott. A szállítás jelentős kereskedelmi és logisztikai hálózatot mozgatott meg. A fehér aranynak is nevezett só értéke miatt gyakran használták adófizetésre és büntetések megváltására. A 14.-15. században Parajd jelentős bányászati központtá nőtte ki magát. A Magyar Királyság sókamrája felügyelte a kitermelést és a bevételeket. A források szerint a kitermelés évi több 100 tonnát tett ki. Ez a korszak vetett meg az alapjait annak a gazdasági szerepnek, amelyet Parajd a következő évszázadokban betöltött. Második rész, a parajdi sóbánya a középkor végén és a kora újkorban 16-17. század, a 16. századtól a parajdi sóbánya szerepe tovább nőtt, mivel a Magyar Királyság sókitermelő területei több oldalról is veszélybe kerültek. A török hódítás, a belső viszályok és a Habsburg ellenes felkelések mellett Erdély is különálló, félig független fejedelemséggé vált saját kormányzással. Ebben az új politikai helyzetben Parajd szerepe felértékelődött. A sókészlet nem csak helyi, de országos stratégiai jelentőséget kapott. A korabeli források szerint a 16. században már kialakultak a mesterséges bányajáratok, és a só nem csak a felszínről vagy forrásvízből, hanem kisebb aknákból is kinyerésre került. A Bányapatak völgyében kezdetleges bányásztáborok és rakodóállomások működtek, ahol a bányászok, főleg székely családokból több generáción keresztül adták át a mesterség tudását. Bethlen Gábor erdélyi fejedelem uralkodása alatt 1613-1629 a sóbányát állami tulajdonba vonták, és központosították a só értékesítését is. Ezzel együtt szabályozták a bányamunkások munkakörülményeit, juttatásait és a sóárakat.
A fejedelemség kincstárába jelentős bevétel áramlott innen. Az 1630-as években évente akár 3000 forint is származhatott Parajdból, ami akkoriban hatalmas összegnek számított. A 17. század folyamán a technikai fejlődés tovább gyorsította a kitermelést. Bevezették a több kamrás kitermelési módszert, amely lehetővé tette, hogy ugyanazon aknaszint alatt és felett is egyszerre dolgozzanak. Emellett faácsolatokkal erősítették meg az aknákat, és a termelést fokozatosan mélyítették. A csigás emelőszerkezetek segítségével gyorsabban juttatták a felszínre a nyersanyagot. Parajd társadalma is átalakult a bányászat köré szerveződve. A település lakosságának jelentős része közvetlenül vagy közvetve a bánya révén talált megélhetést. A bányászokon kívül kocsisok, fatelepek dolgozói, esztergályosok és kovácsok is a bánya kiszolgálásán dolgoztak. Kialakultak a raktárak, szekértelepek, kereskedelmi csomópontok. A 17. század végére Parajd sóbányája Erdély egyik legfontosabb gazdasági központjává nőtte ki magát. A sóval való kereskedelem átszőtte az egész térséget, egészen a felvidékig, sőt a Balkánra is eljutottak a parajdi tömbök. Harmadik rész. A Habsburg korszak és az ipari modernizáció kezdete, 18-19. század, 1701-ben Erdély a Habsburg birodalom részeként hivatalosan is beolvadt az osztrák uralom alá. A bécsi udvar gyorsan felismerte a sóban rejlő gazdasági lehetőségeket, és a parajdi sóbányát az osztrák császári kamarilla, azaz az államkincstár közvetlen felügyelete alá vonta. Ezzel megkezdődött a bánya történetének egyik legfontosabb szakasza, az ipari korszerűsítés. 1721-ben elindult a mélybányászat intézményes szervezése. A sókitermelést immár nem csak felszíni forrásokból és kisebb aknákból folytatták, hanem szabályos, többszintes bányarendszerek kiépítésével. A bányászati kamrák mérete nőtt, kialakították a főközlekedési útvonalakat, és elkezdték dokumentálni az aknahálózatot. A 18. század közepére a bánya éves sótermelése meghaladta a több ezer tonnát. A bányászati tevékenység már nem csak helyi jelentőséggel bírt, hanem egész Erdély és a Habsburg birodalom keleti régióinak egyik fő ellátója lett. A parajdi só a monarchia legkülönbözőbb részeire eljutott, nem ritkán Sziléziába, Galíciába vagy a Balkánra is. A kitermeléshez alkalmazott technológia is fejlődött. A kézi szerszámok mellett bevezették a robbantásos módszereket, a sótömböket pedig csigákkal és csúszdákkal juttatták a felszínre. A munka fizikai erejét gyakran lovak vagy öszvérek segítették. A víz elvezetése mindig is komoly kihívást jelentett, ezért a bányában folyamatosan dolgoztak a szivattyúzás tökéletesítésén. Az 1800-as évek elejére Parajdon állandó bányamérnöki hivatal működött. Rendszeres földtani felmérések és aknarajzok készültek, amelyek máig fennmaradtak, és értékes történeti forrásként szolgálnak. Az 1817-es aknatérképek szerint a bánya akkor már több mint 10 aktív szinten működött. A 19. század közepére Parajd gazdasági szerepe tovább nőtt. A település népessége emelkedett, a bánya mellett kialakult egyre több kiszolgáló intézmény. Iskolák, vendégfogadók, templomok és kovácsműhelyek. A község fokozatosan regionális központtá vált. Az 1860-as évektől kezdve a gőztechnológia alkalmazása új korszakot nyitott. Gőzszivattyúk segítségével hatékonyabbá vált a vízszint szabályozása, és megnyílt a lehetőség mélyebb, addig elérhetetlen kamrák megmunkálására is. Ez egyben új gazdasági lendületet adott a sókitermelésnek. A Habsburg adminisztráció pontosan vezette a gazdasági statisztikákat. A 19. század végén a parajdi bánya éves bevétele 30-40 ezer forintra rúgott. Ez mai értéken több millió forintot jelentene. A kitermelt só mennyisége és a kereskedelmi kapcsolatok is egyre nagyobbak lettek. Parajd a monarchia egyik legfontosabb sóbányájává vált. Ez az időszak nem csak a bányászatról, hanem egy egész település megerősödéséről szólt. A só nem csak a földből került ki, hanem a helyiek életét is formálta. A bányászok dinasztiái, a helyi közösségek és a kereskedők együtt vítették fel azt a rendszert, amelynek alapjai a mai napig élnek. Negyedik rész, Trianon, román államosítás és a két világháború közötti időszak, 1920-1940. Az első világháború után a világ, benne Erdély is drámaian megváltozott. Az 1920-as trianoni békeszerződés következményeként Erdély, benne Parajd, a Román Királyság fennhatósága alá került.
Ez alapjaiban forgatta fel a régió gazdasági, társadalmi és politikai viszonyait, és természetesen a parajdi sóbánya működését is. A román állam hamar felismerte a bánya stratégiai jelentőségét, ezért a korábbi osztrák adminisztratív modellt követve központosított irányítás alá helyezte azt. Az államosítás következtében a bányát az állami bányavállalat, a Regia Monopolurilor Statului RMS kezelte, amely kizárólagos jogot kapott a sókitermelésre és forgalmazásra az országban. A bánya személyzeti összetétele fokozatosan átalakult, sok magyar bányamunkást és mérnököt elbocsátottak vagy nyugdíjaztak, helyükre román származású munkások és állami tisztviselők érkeztek. Ez a változás sok feszültséget okozott a helyi közösségben, különösen a székely lakosság körében, akiknek a megélhetése évszázadok óta a sóhoz kötődött. A 20-as években a bánya működése technikai szempontból stagnált. Az első világháború okozta gazdasági válság, az infláció és az infrastrukturális károk miatt nem tudtak jelentős fejlesztéseket végrehajtani. A kitermelés volumene csökkent, a felszerelések elavultak, és sok helyen kézi munkára tértek vissza. Az RMS prioritása a költségminimalizálás lett, nem pedig az innováció. Az 1930-as évek közepére azonban némi fellendülés mutatkozott. A Román Királyság kormányzata felismerte, hogy az ország gazdasági függetlenségének erősítéséhez nélkülözhetetlenek a belső erőforrások, így a parajdi bánya is ismét előtérbe került. 1935-ben elindították az aknák korszerűsítését, új szellőző rendszereket építettek ki, és megkezdték az elektromos világítás részleges bevezetését a főjáratokban. A só iránti kereslet megnőtt. Nem csak élelmiszerként, hanem ipari célokra is használták, bőr- és szövettisztítás, vegyipar. A termelés ismét meghaladta az évi 10 000 tonnát. A parajdi sóbányát újra a régió egyik legfontosabb természeti erőforrásaként tartották számon. A két világháború közötti időszak társadalmi viszonyait tekintve a helyi magyar és román közösségek közötti feszültségek továbbra is jelen voltak, de a bányászélet sajátos szolidaritása gyakran felülírta az etnikai megosztottságot. A munka keménysége, a közös cél, a föld alatti veszélyek mindenkiben ugyanazt a felelősséget és bajtársiasságot szülte. A 20. század első felében tehát a parajdi sóbánya története egy lassú átalakulásról szólt. A birodalmi múltból egy új, modern román nemzetgazdaság részévé vált, miközben a helyi közösség igyekezett megőrizni identitását és bányászati hagyományait. 5. rész. A második világháború, Észak-Erdély visszacsatolása és a szovjet megszállás időszaka, 1940-1950. A második világháború sorsfordító éveket hozott Parajd és egész Erdély életében. Az 1940. augusztus 30-án megkötött második bécsi döntés értelmében Észak-Erdély, benne Parajddal újra Magyarország fennhatósága alá került. Ez a változás a parajdi sóbánya működésére is közvetlen hatással volt. A magyar állam igyekezett visszaállítani az 1918 előtti viszonyokat. A sóbányát újra a Magyar Királyi Sóhivatal vette át, és magyar bányamérnökök felügyelők kerültek vezető pozícióba. A bányászatot gyorsan átszervezték, visszavették a korábban eltávolított magyar szakembereket, és az adminisztrációt újra magyar nyelvre állították át. A háborús időszakban a sóbánya kulcsfontosságúvá vált. A hadsereg ellátása, az élelmiszer tartósítás és a hadipar igényei miatt a só termelése nem csökkenthetett. Sőt, a termelést fokozták, és külön raktárakat alakítottak ki a stratégiai készletek tárolására. A bánya mélyebb szintjeit is aktivizálták, és új járatok nyíltak. A bányászok élete ugyanakkor rendkívül nehézzé vált. A háborús besorozások miatt sok férfi munkaerő hiányzott, így egyre több nő dolgozott a bányában, vagy annak kiszolgáló egységeiben. A munkakörülmények szigorodtak, a bérek elértéktelenedtek, a háborús infláció és a nyersanyaghiány pedig állandó problémákat jelentett. 1944 őszén fordulat következett be. A szovjet hadsereg bevonult Erdélybe, és ezzel együtt Parajdot is elfoglalta. A frontvonalak elérték a települést, és bár a bánya maga nem szenvedett nagyobb károkat, a termelés néhány hónapra leállt. A szovjet csapatok megszállása alatt sok helyi lakost internáltak, több bányászt is elhurcoltak kényszermunkára a Szovjetunióba. 1945-től Románia újra visszakapta Észak-Erdélyt, immár a kommunista hatalommal szövetségben. A bánya újra államosítás alá került, immár a kommunista rendszer központosított bányászati irányításával.
Ezzel megkezdődött a parajdi sóbánya történetének legnehezebb időszaka. A bányát a román állami sóipari vállalat Salrom elődje vette át, és az addigi szervezeti struktúrát teljesen átalakították. Bevezették a szigorú tervgazdálkodást, minden termelési mutatót központilag szabtak meg, és a bányászokat kvóták teljesítésére kényszerítették. A bánya szigorúan őrzött létesítmény lett katonai felügyelet alatt. Az 1947-48-as években a parajdi sóbánya már újra teljes kapacitással működött. A termelés elérte a háború előtti szintet, évente több 10 000 tonna sót bányáztak. A sót a román állam főként hazai fogyasztásra használta fel, de kisebb mennyiségben exportálták is a szovjet tömb országai felé. A bányászok munkakörülményei azonban tovább romlottak. A fizetések alacsonyak voltak, a felszerelés elavult, a munkavédelmi előírásokat gyakran figyelmen kívül hagyták. Ennek következtében több bánya szerencsétlenség és egészségkárosodás is történt, amelyeket a hatóságok rendszerint elhallgattak vagy letagadtak. A háború utáni évek tehát egy átalakuló, megrendült közösséget és egy politikailag kiszolgáltatott bányaüzemet mutatnak. Mindezek ellenére a parajdi sóbánya továbbra is fennmaradt, és a következő évtizedekben a kommunista Románia egyik legfontosabb termelési egységévé vált. 6. rész. A kommunista iparosítás kora és a Ceausescu érában működő parajdi sóbánya 1950-től 1989-ig, a szocialista Románia 1950-től erőteljes iparosítási politikába kezdett, amelynek keretében a parajdi sóbánya is új lendületet kapott. A központi államvezetés a sót továbbra is stratégiai nyersanyagnak tekintette, így a bányát a legnagyobb nemzeti fontosságú ipari létesítmények közé sorolták. A bánya irányítását a román állami sóipari vállalat, a mai Salrom elődje látta el. A működés szigorú tervutasításos rendszerben zajlott, a központilag előírt mennyiséget minden évben teljesíteni kellett, függetlenül a piaci kereslettől vagy a bányászati viszonyoktól. A bányászokat kvóták, határidők és teljesítmény alapú jutalmazási rendszer szerint dolgoztatták. A termelés látványosan megnőtt. Az 1960-as évekre a bánya elérte az évi 60-70 000 tonna kitermelést, amelyet vasúton és teherautókon szállítottak szét Románia szerte, valamint exportálták a keleti blokk több országába is, például Bulgáriába, Csehszlovákiába, sőt a Szovjetunióba is. Az 1970-es években a Ceausescu rezsim különös figyelmet fordított az ipari önellátásra. A parajdi só fontos alapanyaga volt az élelmiszeriparnak, vegyiparnak, bőriparnak és textiliparnak, valamint egyre nagyobb mennyiségben használták útkarbantartásra, különösen a téli időszakokban. A bánya technológiai modernizálása ekkorra már komolyabb szintet ért el. Villamos energiával működő szállítórendszerek, szellőzőrendszerek, vízszivattyúk működtek. A sót vágókkal és robbantással fejtették, majd szállítószalagokkal vitték a felszínre. Megjelentek a speciális bányászati járművek is. Ugyanakkor a munkakörülmények még mindig kemények voltak. A hosszú műszakok, a gyakori túlórák, az alacsony bérek és az egészségkárosító környezet állandó terhelést jelentettek a dolgozók számára. A munkások több generáción át ugyanazon családokból kerültek ki. A bányászat továbbra is öröklődő mesterség maradt a parajdi közösségekben. Az 1980-as évek második felében Románia gazdasága válságba került. A Ceausescu kormány adósságcsökkentési politikája megszorításokkal és ellátási hiányokkal járt, amely a bányát is sújtotta. A karbantartás, fejlesztés elmaradt, a géppark elavult, az energiaellátás akadozott. Ugyanakkor a termelési kvóták nem csökkentek, így a bányászokra egyre nagyobb nyomás nehezedett. A bánya körüli település fejlődése is lelassult. Bár alapvető szolgáltatások, iskola, orvosi rendelő, kultúrotthon működtek, a lakosság életszínvonala nem követte a kitermelés volumenét. A fiatalok közül sokan elvándoroltak, főként Marosvásárhelyre vagy Székelyudvarhelyre. 1989 végén a romániai forradalom során megbukott a Ceausescu rezsim. Ez új korszakot nyitott a sóbánya történetében, egyfajta visszatérést a piacgazdasági működéshez, ugyanakkor komoly kihívásokat is hozva az addig állami védettséget élvező létesítmény számára. 7. rész. A rendszerváltás utáni korszak, piacgazdaság, turizmus és modernizáció 1990-től 2010-ig. 1989 után
A romániai forradalom következtében beköszöntő rendszerváltás alapvetően átalakította az egész román gazdaságot, és ezzel együtt a paraidi sóbánya működését is. A kommunista tervgazdasági modellt felváltotta a piacgazdaságra való áttérés, ami számos kihívással járt egy olyan, korábban államilag védett iparág számára, mint a sókitermelés. Az állami sóipari vállalatot, amely a Salrom nevet kapta, megtartották, de a korábbi monopóliumokat megszüntették, és a vállalatot részvénytársasággá alakították. A sóbányák működtetése önálló gazdálkodáson alapult, és a versenypiac szabályai szerint kellett nyereséget termelniük. Parajdon az 1990-es évek elején még mindig a régi berendezésekkel dolgoztak. Az elavult technológia, az előregedett infrastruktúra és a képzett munkaerő elvándorlása komoly nehézséget jelentett. A bányászok bérszintje jelentősen visszaesett, sokan más munkát kerestek vagy külföldre mentek dolgozni. Egy időre az is kérdésessé vált, hogy a paraidi bánya életképes marad-e. A termelés csökkent, az évi kitermelés visszaesett 30-40 ezer tonnára, és sok régi aknát lezártak. A helyzetet súlyosbította, hogy a vegyipar és élelmiszeripar is visszafogta a sófogyasztását, miközben a nyugati import is megjelent a román piacon. Az igazi fordulópont a turizmus felfedezése volt. Már a kommunista időszakban is ismert volt a sóbánya gyógyhatása, különösen a légzőszervi betegségek esetében. 1993-tól azonban szervezetten is megnyitották a bányát a látogatók előtt, és megkezdődött a paraidi sóbánya, mint turisztikai gyógyászati célpont fejlesztése. A korábbi bányakamrák közül néhányat klimatizáltak, lépcsőket, világítást, pihenőhelyeket és játszótereket alakítottak ki. A látogatók egy része terápiás céllal érkezett, asztmások, allergiások, légúti panaszokkal küzdők, mások pedig csak a különleges föld alatti élmény miatt. A paraidi sóbánya ezzel egyedülálló hellyé vált Romániában, és mára évente több százezer turistát fogad. A látogatói terület a föld alatt található 120 méteres mélységben helyezkedik el, amelyet busszal vagy gyalog lehet megközelíteni. A hőmérséklet állandó 14-16 fokos, a levegő rendkívül tiszta, páratartalma és sókoncentrációja pedig gyógyhatású. Eközben a termelés sem állt le teljesen. A kitermelés a turizmustól elkülönített, biztonságos zónákban folyt tovább, korszerűbb szellőző és vízkezelő rendszerekkel. A Salrom, mint vállalat egyre nyereségesebbé vált, és az ezredfordulóra már Románia egyik legfontosabb ásványi nyersanyag termelő cége lett. A 2000-es évek elején a bánya jelentős EU támogatásokat is elnyert, ezekből korszerűsítették a felszíni épületeket, felújították a látogatók számára megnyitott részeket, új közlekedési rendszert építettek ki, és látogatóközpontokat hoztak létre. 2009-re a paraidi sóbánya már nem csak termelési egység volt, hanem komplex turisztikai és egészségügyi központ. A bányászat és a gyógyturizmus kettőssége új arculatot adott a településnek is. Hotelek, vendégházak, éttermek és kézműves boltok nyíltak, amelyek mind a sóbányára építették a megélhetésüket. 8. rész. A 2010-es évektől napjainkig fejlődés, rekordlátogatottság és gazdasági jelentőség. A 2010-es évektől kezdve a paraidi sóbánya minden eddiginél látványosabb fejlődési szakaszba lépett. A korábbi évtizedekben megindult turisztikai nyitás és technológiai korszerűsítés most ért be igazán, és a bánya mára Erdély egyik legismertebb látványosságává, valamint Románia egyik legjövedelmezőbb természetes nyersanyag lelőhelyévé vált. A Salrom, amely továbbra is az állam tulajdonában maradt, jelentős fejlesztéseket hajtott végre. Kibővítették a turisták által látogatható föld alatti területeket, új szellőző rendszereket és vészvilágításokat építettek ki, a belső tereket látványosan modernizálták padlóburkolatokkal, játszóterekkel, kávézókkal, fitnessrészleggel és kápolnával is gazdagodott a bányabeli tér. A látogatók száma minden évben emelkedett, míg 2010 körül évente kb. 400-500 ezer turista kereste fel a bányát, addig 2018-ra már meghaladta a 700 ezret is. A belföldi turisták mellett egyre több magyarországi, német, lengyel és izraeli látogató is megjelent, akik a gyógyászati célú sóterápiás kezelések miatt utaztak ide. A bevételek ennek megfelelően rekordokat döntöttek. A Salrom 2017-ben több mint 115 millió lej, kb. 25 millió euró forgalmat bonyolított le, amelyből a paraidi sóbánya részesedése meghaladta a teljes vállalati árbevétel 20-25%-át.
Ez óriási arány, figyelembe véve, hogy Salrom több különböző bányaüzemet is működtet országszerte. A parajdi sóbánya tehát nem csupán turisztikai attrakcióvá vált, hanem gazdasági húzómotor lett Hargita megye és a Székelyföld szintjén is. A helyi önkormányzatok, vállalkozók és vendéglátóipari szereplők tömegei élnek a bánya körül kialakult szolgáltatásokból, ideértve szálláshelyeket, éttermeket, ajándékboltokat, túravezetőket, sőt közlekedési szolgáltatókat is. A közösségi média és a YouTube videók, valamint utazási blogok is ráirányították a figyelmet a parajdi bányára. A föld alatti kápolna, az állandó 16 fokos klíma, a színpompás fényjáték, a hatalmas terek és az érezhetően tiszta levegő mind-mind olyan különleges vonzerővel bírnak, amit más sóbányák aligha tudnak nyújtani. Közben a termelés is folytatódik, szigorú biztonsági előírások mellett. A termelőszinteket gondosan elkülönítik a látogatói zónáktól, és korszerű eszközökkel történik a fejtés. Elektromos gépek, lézerszintezés, pormentesítő szűrők és digitális ellenőrzés is segítik a munkát. A parajdi só termékei, fürdősók, fűszersók, dekorkristályok, stb. Egyre több hazai boltban és külföldi webáruházban is megjelentek. A parajdi só már a márkává vált, hitelességet, tisztaságot és hagyományt sugallva. Összefoglalva, a 2010-es években Parajd nem csak új gazdasági csúcsra ért, de a térség egyik legismertebb arculatformáló erejévé is vált. Ám eközben egy csendes veszély is elkezdett növekedni a mélyben. 9. rész. A vízbetörés veszélye és a parajdi sóbánya jövője, egy lassú tragédia árnyékában. A parajdi sóbánya az elmúlt évszázadok során számos természeti és politikai változást élt túl, de a 2020-as évek elején egy olyan jelenség kezdett el komolyan fenyegetni, amely nem csak a bányát, hanem az egész térséget veszélyezteti. A vízbetörés. Bár a sóbányászat egyik legnagyobb kihívása mindig is a víz jelenléte volt, az utóbbi években az alulról és oldalirányból szivárgó talajvíz mennyisége megemelkedett. Ez részben a globális klímaváltozás, részben a hegyvidéki vízerek természetes elmozdulása, részben pedig az évszázadokon átnyúló fajló fejtés okozta szerkezeti meggyengülés következménye lehet. A bányában dolgozó mérnökök először 2021-ben jelezték, hogy bizonyos járatokban a nedvességszint veszélyesen megemelkedett. Egyes helyeken a sófalak felpuhultak és sóoldat kezdett szivárogni. Ez nem csak a statikai biztonságot veszélyezteti, de a látogatók és munkások egészségére is kockázatot jelent. 2022-ben és 2023-ban már kisebb részleges lezárásokat is alkalmaztak. Több olyan járatot, amely korábban turisztikai célra szolgált, biztonsági okokból ideiglenesen lezártak. Salrom vészforgatókönyvet készített. Ebben az szerepel, hogy ha a vízszivárgás tovább nő, akkor akár a teljes látogatói zóna kiürítésére is sor kerülhet. A legnagyobb aggodalom azonban nem is csak a látogatók elmaradása vagy a turizmus megszűnése, hanem az, hogy az egész bánya szerkezete összeomolhat, ha nem sikerül megfelelően elvezetni a víztömeget. A parajdi sótömb ugyanis bármennyire is hatalmas, érzékeny az állandó vízterhelésre. Ha a víz bejut a mélyebb rétegekbe, elindíthatja az aknák beomlását, ami akár felszíni süllyedéseket vagy kráterképződést is okozhat. 2024 végére már komolyan felmerült az a lehetőség, hogy a látogatói részlegeket véglegesen le kell zárni, és csak a termelési zónákat tartják meg, szigorú biztonsági felügyelet alatt. Ez óriási érvágás lenne nem csak a helyi turizmusnak, hanem több száz ember megélhetésének is. A közösség és a térség lakói aggodalommal figyelik a fejleményeket. A parajdi sóbánya nem csak gazdasági erőforrás, hanem kulturális örökség, identitás és múlt. Egy esetleges, végleges bezárás vagy összeomlás nem csak munkahelyeket szüntetne meg, hanem elvenne egy darabot Erdély történelmi örökségéből is. A Salrom vezetősége és több romániai kutatói intézet jelenleg geológiai stabilizációs terveken dolgozik, vízlecsapoló járatok, cementes injektálás, szigetelő rétegek építése van napirenden. Ugyanakkor ezek hatalmas költségekkel járnak, és az állami támogatás elmaradása vagy késlekedése végzetes lehet. A jövő bizonytalan. Egyelőre a bánya még működik, de már a túlélésért dolgozik. Ha a víz tovább szivárog és az alagútrendszerek egy része beomlik, a parajdi sóbánya örökre eltűnhet. És vele együtt tűnhet el több mint 1000 év bányászati hagyománya, emberi munka, küzdelem és örökség. Ez egy olyan veszteség lenne, amit nem lehet pótolni, csak emlékezni rá. 10. rész. A végkezdete,
A vízbetörés és egy örökség megrendülése. 2025. A parajdi sóbánya évszázadokon keresztül állta a történelem viharait. Túlélte háborúk pusztítását, politikai rendszerváltásokat, gazdasági válságokat. Mindenkorban volt benne valami rendíthetetlen. Egy kristályos belső bizonyosság, amely azt sugallta, hogy bármi történjék is a felszínen, odalent mindig világít majd a sókamrák csendje. 2025 tavaszán azonban megrepett ez a képzeletbeli sziklaszilárdság. Május első napjaiban a hegyekből lezúduló esőzések olyan víztömeget szabadítottak el, amely végzetes csapást mért a sóbányára. A Koront-patak mentén évtizedek óta vékony fóliaréteg választotta el a felszíni vizeket a föld alatti járatoktól. Ez a védőréteg most átrepett. A heves áradás hatására a víz utat talált magának a mélybe, és szinte órák alatt elárasztotta a turisztikai szintet. Az első hírekben csak szivárgásról beszéltek, ám hamar kiderült, a baj sokkal súlyosabb. A játszóterek, a föld alatti kápolna, az étterem, a terápiás helyiségek mind víz alatt. A különleges mikroklíma, amely eddig asztmások ezreinek hozott enyhülést, most párás, oldott sóval telített árvízzé vált. A látogatókat evakuálták, a bánya kapui bezárultak. A közösség, amely generációk óta a sóból élt, a szó legszorosabb értelmében, döbbenten állt a történtek előtt. A bányászok, akik egykor a föld mélyének őrzői voltak, most csak kívülről nézhették, ahogy víz hömpölyög le a régi járatokban. Egyesek azt mondták, furcsa, mély dübörgést hallottak a bánya gyomrából, mintha a só maga nyögött volna fel. A szakértők figyelmeztetnek, a víz gyorsan oldja a sótömböket, és ha nem sikerül időben megállítani a beáramlást, a bánya szerkezeti összeomlása reális veszélyé válik. A beomlás nem csak a föld alatt jelentene tragédiát, felszíni beszakadások, talajmozgások, sőt akár a falu egyes részeinek veszélyeztetettsége is szóba került. A hatóságok válságstábot hívtak össze, a megyei önkormányzat gyors segélyt különített el, de az idő ellen dolgoznak. A tervezett műszaki beavatkozások, szivattyúzás, vízelvezetés, szigetelés még el sem kezdődtek, amikor már újabb esőzések fenyegették a térséget. És közben ott van a turizmus, Parajd gazdasági ütőere. A sóbánya nélkül a térség panziói, vendéglői, boltosai, szolgáltatói gyakorlatilag elveszítik megélhetésüket. Az idei szezon, amely eddig minden évben turisták tízezreit vonzotta, most üresen tátong. A főtéren csend van, az ajándékboltok redőnyei lehúzva, és az emberek szinte suttogva beszélnek arról, hogy vajon vége van-e mindennek. Mert ha ez a bánya végleg bezár, nem csak egy munkahely tűnik el, hanem egy élő történelem, egy 1000 éves hagyomány, a Székelyföld egyik legmélyebb gyökérzete. A föld alatti templom, amelyet kézzel vájtak, a 100 éves falak, ahol gyerekek játszottak, a kősóba mart magyar feliratok mind-mind veszélybe kerültek. De remény még van. A helyiek szervezkednek, petíciók indulnak, az anyaország figyelme is Parajdra fordul. Ha időben sikerül megállítani a vízútját, ha az aknák megerősíthetők, ha a természet megengedi, talán újra nyithat a bánya. Talán nem örökre búcsúzunk. Ám ha nem, akkor 2025 tavaszán valóban véget érhet egy korszak, és Parajd, az erdélyi só bölcsője történelemmé válik. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a 10 részes utazásban a parajdi sóbánya mélyébe, szó szerint és történelmileg is. Ez a hely több, mint egy természeti képződmény. Ez egy identitás, egy emlékhely, egy közösség szíve. És ha valóban véget ér a története, akkor nem csak egy bányát veszítünk el, hanem egy darabot önmagunkból is. Ha érdekesnek találtad a sorozatot, kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel a Tények és Teóriák csatornára, és oszd meg ezt a videót, hogy minél többen megismerjék Parajd történetét. Írd meg kommentben, mit gondolsz. Van még esély a megmentésre? Vagy ez már valóban a végkezdete? Én Ákos vagyok, köszönöm, hogy itt voltál, hamarosan újabb tényekkel és újabb teóriákkal jövök. Addig is vigyázzunk az értékeinkre, különösen azokra, amik a föld mélyén rejtőznek.